Üdvözlök mindenkit! Egy újabb érdekes tájváni történettel jövök. Ez kedden esett meg, és az bizonyítja, hogy Tajvanon is vannak feledékeny emberek. Szóval kedden az történt, hogy valaki, egy tájcsungi személy az autója tetején felejtett 360 000 tajvani dollárt. Ez kb. 4 millió forint. Szóval az autója tetején felejtette ezt a pénzt egy táskában, és benne volt a mobiltelefonja is, és elhajtott. Természetesen a pénz táskástól, meg mobiltelefonostól szerte szétrepül, de nem vette észre. Csak akkor derült ki a dolog, amikor a rendőröknek valaki bejelentette, hogy az úton, az egyik úton 1000 dollárosok vannak, ez a legnagyobb címlet egyébként itt Tajvanon, az 1000 dolláros. Úgyhogy a rendőrök ki is mentek, összeszedték a pénzt, de körülbelül 70 000 dollárt nem találtak, mert hogy sikerült aztán azonosítani a személyt, aki elveszítette, mert hogy a pénzzel együtt a táskában benne volt a mobiltelefonja is, ahogy mondtam. És hát körülbelül 70 000 dollár hiányzik, ez a 800 000 forint lehet, és a rendőrség egy felhívást tett közzé, hogy más tulajdonának az eltulajdonítása az bűncselekménynek számít, és 15 000 dollár büntetést vonhat maga után, ez kicsit kevesebb, mint 200 000 forint. Úgyhogy gondolom, ezzel szeretnék ösztönözni a polgárokat, úgyhogy ha véletlenül valaki megtalálta a pénzt, akkor adja le a rendőrségen. Egyébként Tajvanon nem jellemző sem a lopás, sem az, hogyha valaki valamit talál, akkor az eltűnne. Köszönöm a figyelmet!